A történet egy egyszerű múltbéli pillanattal kezdődik. Egy kisfiú beszélget egy kislánnyal, és megígérik egymásnak, hogy egy nap, amikor felnőnek, összeházasodnak. Hogy bizonyítsa komoly szándékát, a fiú egy kulcsos medállal ellátott nyakláncot ad neki, miközben megtart egy lakat alakú medált, amit csak azzal a kulccsal lehet kinyitni. Ugorjunk a jelenbe, a fiú, Ichio Raku, immár középiskolás diák. Az élete azonban nem éppen mindennapi. Raku egy yakuza családból származik, a Shueigumi frakció tagja, és mindenki azt várja tőle, hogy apja után ő legyen a következő vezető. A probléma az, hogy Raku semmilyen formában nem akar részt venni az erőszakban. Legbelül valójában egy kedves és gyengéd srác, aki csak egy békés életre vágyik. Egy nap, útban az iskola felé, valami váratlan dolog történik. A semmiből egy szőke lány hirtelen belerúg, és a levegőbe repíti. Természetesen ebből azonnal veszekedés kerekedik közöttük. A helyzet csak romlik, amikor kiderül, hogy ez a lány, Kirisaki Chitoge, egy cserediák, aki végül pont az ő osztályába kerül. Chitoge New Yorkban nőtt fel, így nagyon szókimondó, és inkább fiúsan viselkedik. Emellett meglepően erős is, elég erős ahhoz, hogy nagyobb erőfeszítés nélkül földre vigye Rakut. Mindeközben Raku egy teljesen más valakibe szerelmes, az osztálytársába, Kosaki Onoderába. A lány gyengéd, kedves és Chitoge szöges ellentéte. Raku azonban sosem tudja rászánni magát, hogy vallomást tegyen. Egy része még azon is elgondolkodik, hogy vajon Onodera lehet-e a gyerekkori lány, aki a medáljához tartozó kulcsot őrzi. Ugyanazon az éjszakán Raku valami komoly dolgot tud meg az apjától. A Shueigumi jelenleg konfliktusban áll egy hatalmas New York-i maffia csoporttal, a Beehive-val. A helyzet már így is veszélyes, és apja több embere is súlyosan megsérült. A háború megállítása érdekében mindkét fél egyetlen megoldással állt elő. Egy elrendezett házassággal. Anélkül, hogy előzetesen szólt volna Rakunak, az apja már beleegyezett, hogy hozzáadja a Beehive vezetőjének lányához. Ha pedig Raku visszautasítja, az még több erőszakhoz vezethet. Mivel nincs más választása, Raku kénytelen elfogadni a dolgot. Az igazi döbbenet azonban akkor éri, amikor rájön, hogy ki is a menyasszonya. Kiderül, hogy nem más, mint Chitoge, ugyanaz a lány, akivel nemrégiben összeverekedett. Chitoge is legalább annyira meglepődik, és azonnal le akarja fújni az egészet. Sajnos mindkettőjük apja nemet mond. Ehelyett arra kényszerítik kettejüket, hogy úgy viselkedjenek, mint egy pár, még ha az egész csak színlelés is, csak azért, hogy fenntartsák a békét a két csoport között. Így most Rakunak és Chitogének nincs más választása, mint úgy tenni, mintha járnának. Nyilvánosan úgy kell viselkedniük, mintha fülig szerelmesek lennének, noha alig bírják elviselni egymást. Ez csak még kínosabbá teszi a helyzetet, különösen mivel a személyiségük teljesen ellentétes, és ezzel kezdetét veszi a hamis kapcsolatuk. Ez a nisekoi. Hamis szerelem. Hogy a helyzet még rosszabb legyen, Chitoge testőre, Claude, gyanakodni kezd, hogy valami nincs rendben. Folyamatosan figyeli őket, különösen a randevúik alatt, ahol a kínos viselkedésük nyilvánvalóvá teszi, hogy valami nem stimmel. Hamarosan az egész iskolában elterjed a hír, hogy Raku és Chitoge egy párt alkotnak. Az osztálytársaik fellelkesülnek és teljes mértékben támogatják őket, miközben Raku kínosan próbálja kerülni a figyelmet, hiszen valójában más valaki tetszik neki. Ugyanakkor Onodera csendben csalódottnak tűnik, mert egész idő alatt titokban szerelmes volt Rakuba. Eközben Claude még mindig nem hiszi el ezt az egész kapcsolatot, és úgy dönt, hogy az iskolában is szorosan figyelemmel kíséri őket. Claude folyamatos jelenléte végül csak ront Chitoge helyzetén. A többi diák kezdi elkerülni őt, pont úgy, ahogy a régi iskolájában is történt. Akkoriban sem voltak barátai, mivel mindenki túlságosan félt a testőrétől és a családja hírnevétől. Ezt látva Raku kezdi sajnálni a lányt, főleg, hogy ő maga is tudja, milyen érzés, ha a származása miatt másként bánnak vele. Raku, hogy segítsen, oda megy Chitogéhez, amikor az egyedül van az osztályteremben. Ad neki egy füzetet, ami tele van az összes osztálytársukról szóló információval, és arra bátorítja, hogy próbáljon megközeledni hozzájuk. A motivált Chitoge azonnal megfogadja a tanácsát. A dolgok azonban furcsa fordulatot vesznek, amikor az egyik diák megtalálja a jegyzeteit, és teljesen félreérti azokat, azt gondolva, hogy mindent rossz szándékkal írt le. A helyzet majdnem elfajul, de Onodera épp időben közbelép. Ő megérti, hogy Chitoge csak próbál többet megtudni mindenkiről, hogy barátokat szerezhessen. Onodera ezután segít tisztázni a helyzetet, sőt, arra biztatja Chitogét, hogy nyíljon meg jobban. Ennek a pillanatnak köszönhetően Chitoge végre elkezdi megszerezni első igazi barátját. És ez sokat jelent neki. Másnap a dolgok még kaotikusabbá válnak, amikor egy új diák iratkozik át az osztályukba. A neve Marika Tahibana, és azonnal kitűnik a többiek közül.
Gyönyörű, magabiztos és akárcsak Csitogét, őt is folyamatosan őrök veszik körül. Kiderül, hogy egy rendőr főkapitány lánya. Ami azonban mindenkit igazán sokkol, az, amit azonnal kijelent. Marika merészen bejelenti, hogy ő Raku mennyasszonya, és feleségül akar menni hozzá. Rakut teljesen váratlanul éri a dolog, mivel egyáltalán nem emlékszik a lányra. Azonban, amikor észreveszi a nyakláncot, amit a lány visel, valami beugrik neki. Pont úgy néz ki, mint a gyerekkori ígéretéhez tartozó kulcsos nyaklánc, ami elgondolkodtatja, hogy vajon ő lehet-e az a lány, akit eddig keresett. Természetesen Marika hirtelen felbukkanása azonnal felkelti Claude figyelmét is. Nyomást gyakorol Rakura, hogy adjon magyarázatot, de Raku mindent tagad, és ragaszkodik ahhoz, hogy nem ismeri a lányt. Hogy megakadályozza a hamis kapcsolatuk szétesését, Raku meggyőző alakítást nyújt, és azt állítja, hogy igazán szereti Csitogét. Meglepő módon Csitogé kezd hinni neki. És legbelül egy kis boldogságot is érez ezeket a szavakat hallva, ami arra utal, hogy a Raku iránti érzései talán szintén valódiak. Ezután Raku és Csitoge lassan egyre jobban kijönnek egymással. Az állandó veszekedések alább hagynak, és kezdenek egyre kényelmesebben érezni magukat egymás társaságában. Egy nap Raku megnyílik a gyerekként tett ígéretével kapcsolatban, és elmagyarázza, hogy még mindig tervezi megtalálni a medályához kötődő lányt, és beváltani azt az ígéretet. Csitoge meghallgatja, de nem gondol bele túlzottan mélyen, mivel a házasság még nem igazán foglalkoztatja, noha elvileg eljegyezték vele. Egy nap Raku, Csitoge és Onodera úgy döntenek, hogy Raku házában fognak együtt tanulni. De egy normális tanulós nap helyett a dolgok teljes káoszba torkolnak. Csitoge a Beehive banda tagjaival érkezik, akik mind öltönyt viselnek, miközben a házban a Shueigumi Yakuza tagjai is készenlétben állnak, hogy őrizzék leendő főnöküket. Aztán, hogy a helyzet még őrültebb legyen, Marika hirtelen megjelenik egy teljes rendőri kísérettel, lévén ő egy rendőrfőkapitány lánya. Így a ház alapvetően egyszerre telik meg gangsterekkel és rendőrökkel, ami szuperfeszültté teszi az egész helyzetet. Egy ponton a yakuzák úgy döntenek, hogy a saját kezükbe veszik az irányítást, és bezárják Rakut és Csitogét egy sötét raktárba, abban a reményben, hogy ez majd közelebb hozza őket egymáshoz. De ahelyett, hogy bármi romantikus dolog történne, Csitoge végül teljesen megretten, mivel valójában fél a sötéttől. Félelmében csak csimpaszkodik Rakuba, ami teljesen tönkreteszi a megszokott kemény imázsát. Ahelyett, hogy megvigasztalná, Raku végül azzal ugratja, hogy mindig erősnek mutatja magát, mégis fél egy ilyen dologtól. Ekkortájt a történet Onoderára terelődik az otthonában, ahol végre fény derül egy nagy titokra. Valójában ő az a lány Raku gyerekkori ígéretéből, aki a medályához illő kulcsot őrzi. Egész idő alatt biztonságban őrizte azt a nyakláncot, de soha nem mondta el Rakunak az igazat. Ehelyett finom módszerekkel próbált segíteni neki visszaemlékezni rá. Egyik ötlete az, hogy javasolja a Rómeó és Júlia színdarabot az iskolai fesztiválra, mivel ez a történet része volt a gyerekkori ígéretüknek. Az ötletet azonnal elfogadják, és Rakut választják Rómeó szerepére, ám Onodera csalódottságára Júlia szerepét Csitoge kapja meg helyette. Bár megbántva érzi magát, Onodera továbbra is támogatja őket, és azt akarja, hogy minden jól menjen. A csoport egy hegyi villába utazik gyakorolni, a próbák után pedig éjszaka mindannyian részt vesznek egy kísértetház jellegű játékban. Onodera úgy tekint erre, mint egy lehetőségre, hogy közelebb kerüljön Rakuhoz, mivel párba osztják őket, ám a dolgok hirtelen fordulatot vesznek, amikor rájönnek, hogy Csitoge eltűnt. Elkóborolt az erdőbe, és nem találják sehol. Raku azonnal pánikba esik, tudva, mennyire fél a lánya sötéttől, és berohan az erdőbe, hogy megkeresse. Végül megtalálja őt magányosan és félelmében, remegve. Ezután kettesben töltenek el egy kis csendes időt az éjszakai égbolt alatt. Csitoge, aki már táplál bizonyos érzéseket Raku iránt, megpróbál megnyílni, és megmutatni, hogy ami köztük van, az talán valóságos lehet. De Raku, aki teljesen figyelmetlen, elhessegeti a dolgot, és azt mondja, hogy egyáltalán nem illenek össze. Ez a pillanat mélyen érinti Csitogét. Úgy érezve, hogy érzései viszonzatlanok, csendben visszatér a fogadóba. A helyzet azonban még rosszabbra fordul, amikor meglátja, hogy Onodera pontosan azt a kulcsos nyakláncot viseli, amiről Raku korábban beszélt. Ezen a ponton Csitoge rájön az igazságra. Raku és Onodera szeretik egymást. Ezt szem előtt tartva úgy dönt, hogy hátralép. Lemond Júlia szerepéről, hogy Onodera átvehesse a helyét, ráadásul elkezdi tervezni a hamarosan esedékes visszatérését New Yorkba. Másnap Raku és a többiek a nagy előadás előtti utolsó próbájukra készülnek. Eleinte minden rendben lévőnek tűnik, de aztán valami váratlan történik. Onodera hirtelen megcsúszik, és beüti a lábát egy létrába.
A sérülés elég komoly ahhoz, hogy ne tudja folytatni a próbát, és végül vissza kell lépnie a darabtól, mert alig tud járni. Mivel az előadás napja már a küszöbön áll, nincs idő helyettest találni. Így Onodera arra kéri Chitogét, hogy vegye át ismét Júlia szerepét. Bár a helyzet bonyolult, Chitoge beleegyezik, és visszatér a színpadra. Hamarosan eljön az előadás napja. Az egész helyszín zsúfolásig megtelik, nem csak diákokkal, hanem a Shueigumi Yakuza és a Beehive banda tagjaival is. Mindkét csoport teljes létszámban megjelenik, hogy megnézze a darabot. Raku és Chitoge láthatóan idegesek, de mégis mindent megtesznek, hogy tökéletesen játszanak. Eleinte minden simán megy, de aztán a dolgok kezdenek másképp érződni. Chitoge elkezdi engedni, hogy a valódi érzelmei belekeveredjenek a színészkedésébe, amitől az ő Júlia verziója teljesen másnak hat, mint az eredeti karakter. Ugyanakkor Raku is elkezdi finoman kifejezni az érzéseit, és a jelenet valami olyasmivé alakul át, ami sokkal inkább tűnik valódi veszekedésnek, mint színészkedésnek. A közönség azonban azt hiszi, hogy mindez az előadás része, és hangosan újjong, lenyűgözve attól, amit hihetetlen színészi játéknak gondolnak. Rájöve arra, hogy mit is csinálnak, Raku és Chitoge gyorsan alkalmazkodnak, visszatérnek a forgatókönyvhöz, és a tervek szerint befejezik a jelenetet. Eközben a színfalak mögött Onodera végignézi, ahogy az események kibontakoznak. Látva, ahogy Raku ilyen intim pillanatot oszt meg Chitogével, csendes féltékenységet érez. Az előadás végén Chitoge azt mondja Rakunak, hogy találkozzon Onoderával az iskola tetején. Ezzel egy időben felkészül arra, hogy még aznap éjjel elutazzon New Yorkba. Az összezavarodott, de kíváncsi Raku elindul a tetőre. Ott találja Onoderát, aki már vár rá. Itt derül ki végre az igazság. Onodera elárulja, hogy ő az a lány a gyerekkori ígéretéből. Megmutatja neki a nyakláncot, ami tökéletesen illik a medályához, mindent bebizonyítva ezzel. Raku elárad a boldogságtól. Ennyi idő után végre megtalálta azt a lányt, akinek azt az ígéretet tette. Hálás azért, hogy Onodera még most is törődik vele. Ennek ellenére Raku rájön valami fontosra. Az érzései már megváltoztak. Gyengéden visszautasítja Onoderát, és elmagyarázza neki, hogy beleszeretett Chitogébe. Bár fáj neki, Onodera elfogadja a döntését. Számára az a legfontosabb, hogy el tudta mondani az igazat, és megoszthatta az érzéseit. Végül is csak azt szeretné, hogy Raku boldog legyen. Miután megbékélt a valódi érzéseivel, Raku nem vesztegeti az időt. Testőrei, sőt, Marika segítségével, aki utat tör neki a forgalomban, odasiet, hogy megállítsa Chitogét, mielőtt a gépe felszállna. De épp amikor úgy tűnik, hogy talán időben odaér, felbukkan egy utolsó akadály. Claude közbelép és elzárja az útját, bizonyítékot követelve Raku Chitoge iránti szerelmére. Még ha fegyvert is fognak rá, Raku nem hátrál meg. Határozottan megállja a helyét, és még az életét is hajlandó kockára tenni, hogy bebizonyítsa, mennyire komolyan gondolja. Claude meghúzza a ravaszt, de a fegyver üres. Ebben a pillanatban végre megérti, hogy Raku igazat mond. Raku elszántságától meggyőzve Claude félreáll és elengedi. Eközben Chitoge már felszállt apja magángépére, és készen áll az indulásra. Ahogy a gép végig gurul a kifutópályán, valami meglepő dolgot vesz észre. Raku odakint van, fut a repülőgép után, és nem hajlandó feladni. Egy hideg, havas éjszaka közepén Raku minden erejét beleadva folytatja az üldözést. Kimerültnek látszik, de nem áll meg. Végül a repülőgép megáll, Chitoge pedig kilép, hogy szembenézzen vele. Eleinte azt tervezi, hogy gúnyt űz belőle, főleg mivel még mindig a Rómeó jelmezét viseli. Ám amint közelebbről is megnézi, észreveszi, milyen fáradt, valamint egy korábban szerzett zúzódást lát az arcán. Nyilvánvalóvá válik, hogy sok mindenem ment keresztül, csak hogy ide érjen. Chitoge próbálja eltaszítani magától azzal, hogy emlékezteti. Ő nem az a lány, akit egész idő alatt keresett. Raku egyetért ezzel, de aztán rájön valami sokkal fontosabbra. Raku számára már nem az ígéretről szól a dolog. Az számít, hogy mit érez most. És az igazság az, hogy Chitoge mellett a legboldogabb. Végül Raku végre szerelmet vall. Chitoge a megszokott módján reagál, kissé bosszúsnak tetteti magát és ugratja, de nyilvánvaló, hogy ő is ugyanezt érzi. A történet azzal zárul, hogy ők ketten együtt vannak, és egy meghitt pillanatot osztanak meg egy hideg, havas éjszaka közepén. A történet tanulsága tehát az, hogy soha ne tegyünk gyerekkori házassági ígéretet. Ha csak nem vagyunk felkészülve arra, hogy feloldjunk 3 különböző szerelmi háromszöget, bandaháborúkat vívjunk, és egy repülőgép után sprinteljünk egy Rómeó jelmezben, csak azért, hogy rájöjjünk, végig a hangos lány tetszett nekünk.